臆せば未だ極まらんか。焦げつ山暗いな。 8 pontban szeretnénk ezeket a halálbiztos like pontokat bemutatni. Az első pont, ugye ott is ez az úgynevezett like-ra ösztönző felület. A második rész ez egy általános bemutató, itt a harmadik résznél mind a kettőnél egy speciális kampányt látunk. Az első dolog az a Facebook barátság. A második a villanykörtés, ez a klasszikus csinálj jót. A harmadik pedig a megoszthatóság. Nagyon fontos, hogy a Facebooknál a hálózati hatást mindenképpen használjuk ki. Minél inkább szűkítjük a beállítási paramétereket, értelemszerűen annál többe fog kerülni, ami egy kattintásunk. Magyarországon pedig kiemelten fontos az, hogy mit adunk cserébe. Nagyon vonzó lehet egy ilyen nyeremény. Hozzá kell tennem, hogyha egy zsák krumpli is lehet érdekes, hogyha mondjuk egy zöldségoldalnak a Facebook beállításáról vagy Facebook kampányairól lehet szó. Ha föl akarunk futtatni egy oldalt, ha most a like számot nézzük, ugye a minőségi tartalom mellett, nagyon-nagyon fontos szövetségeseink lehetnek ezek az oldalak, a kisebb testvéreik is. Bármilyen celeb barátunk van, tehát mindenkinek van most már celeb barát, mert Magyarország az 1000 sztárországa, mondhatjuk így is. Nagyon sokat tud segíteni. Klasszikus értelemben a keresőmarketing, beszélünk itt a keresőoptimalizálásról, vagy a Google AdWords hirdetésekről, egy direkt módon érkezik a Facebook oldalra. Néhány héttel ezelőtt mentem az Osamba, és gyakorlatilag a számlán a blokkon olvastam, kövessen is minket Facebookon. Hú, nagyon jó ötlet, mert minden lehetséges helyet kihasználnak. A tartalom és a folyamatos tartalommegosztás, a kérdés-válasz menedzsment, a negatív vélemények kezelése most is kiemelten fontos, és gyakorlatilag ez adja meg a Facebook kampányoknak a gerincét.